Szeptember 30-án az Ausztráliai és Új-Zélandi Magyarok Szövetsége tüntetést szervezett a canberrai Magyar Nagykövetség előtt. Célja a magyarországi tüntetőkkel való szolidaritás kinyilvánítása, valamint egy petíció átadása volt. Ausztrália több államából és szervezeteiből egy lelkes, több mint 60 személyből álló csoport tüntetett Gyurcsány Ferenc és kormánya leváltásáért. Szeretném én is kinyilvánítani a véleményemet, hogy nem helyeslem azt, hogy a Gyurcsány kormány egyáltalán Magyarországot vezeti, mert lopnak, hazudnak, csalnak, se istenük, se emberük, se becsületük. A Melbourneből, Sydneyből, Canberrából, sőt a Kékhegyek közül is érkező tüntetők nemzeti színű zászlókkal, magyar és angol nyelvű házilag készített, tiltakozó plakátokkal a kormány lemondását követelték. Gerincesnek érzem magamat, hogy kiálljak a szerencsétlen magyar, nem a kurva Magyarországi, hanem a szerencsétlen Magyarországi és a szerencsétlen magyar népé. Ha otthon is megcsinálják, akkor itt a szabadságban miért ne csinálnánk mi meg? Gondolja, hogy ez hozzájárul ahhoz, hogy erkölcsi segítséget is nyújtson? Igen, 100%-ig. Remélem, hogy ha tudják otthon, akkor az segítség, ha nem tudják, akkor nekünk segítség. Hogy legalább amit érzünk, azt itt megpróbáljuk kifejezni. Ön miért van itt? Miért vagyok itt? Hát az nagyon. Azért, mert részt vettem a forradalomba, és például verssel is, plakátokkal, tüntetés szervezéssel, és azaz leállítottuk először Esztergomi szerszámgépgyárat, akkor utána mentünk a sportáru termelőhöz, ami a repülőgyár. Most hogy látja a mostani helyzetet, összehasonlítva az akkorival? Hát az, hogy mi gondoltuk, hogy több eredményt fogunk elérni már akkor, és utána is. Hát a mostani helyzet az bizony elég zavaros. Nem vagyunk vele megelégedve, például azért. Az borzasztó, hogy például először is, ami volt az a 2004-ben, december 5-i szavazás, hogy az nem jött ki. És itt az itteni rádióban hallottam, amikor arról van szó, hogy a Gyurcsány elvtársat megkérdezik, mi a véleménye az évfordulóra, amikor első évfordulója volt. És akkor azt mondja, hát bizony, az nagyon, nagyon csúnyán végződött. Hát ő akarta, hogy úgy végződjön, az nem borzasztó. És amiket még most csinálnak, most csak bevallja, hogy hazudott meg nekem az fájt a legjobban, a fiam az itt született. Ő már 35 éves. Perfekt magyar, de amikor őnek is odaadtam a szöveget, a Gyurcsánynak ez a befegése, hogy így mondjam, amelyikben benne van az is, hogy Magyarország le van írva. Azt mondja, apa, mi ez? Mondom, tudod, amikor apádnak a kocsiját összetörted, és az olyan volt, hogy nem lehetett használni belőle semmit, ja, azt leírta. Hát azt mondja, nem akartam elhinni, értem én, de nem akartam elhinni, hogy egy ilyen miniszterelnöke van Magyarországnak, aki azt mondja, hogy Magyarország le van írva, akkor mire számíthat? És én nekem az a véleményem, hogy őnek még menni kell. Nem, hát az borzasztó. Hát az, hogy amiket ők csinálnak. Mit gondol, hogy ez az összejövetel, ami itt van most a Magyar Nagykövetség előtt, ez egyáltalán jelentőséggel bír a magyarországi események fele? Na, mi mint szimpatizálunk velük. Mert ezt mérgesen kell mondanom, hogy a december 5 séjjel szaggatta a magyarokat, mert a legutolsó nép lett a magyar a világon. Nincs olyan, amely megtagadta volna a saját fajtáját, ez nekem nagyon fáj. És az, hogy akkor egy ilyen társaságot támogatni, hát azt nem szabad. Ez azért együtt érzünk azokkal, akik ott tüntettek. Én nem tudom, hogy ott kik gyújtogattak, vagy hogy. Nem, lehet ott még lehetett Gyurcsány ember is, hogy nagyobb legyen a fölhajtás. Amennyire ő össze-vissza hazudozik, őtőle kitelni. Én ilyen hazug embert, én merem állítani, hogy ilyen hazug ember volna mondjuk itt Ausztráliában ilyen
miniszterelnök az úgy leváltak, sőt, eltennék lábam. Nem mondanák így a népnek, de el. Tehát mit vár a mai naptól itt? Hát az, hogy gondolom, hogy itt fölveszik a hangot, fölveszik a képeket, a tüntetőket, és hogy majd haza is, otthon is meg fogják tudni, és fogják érezni azok, hogy itt még van szív és lélek. Új alkotmány Magyarországnak, igenis változzon meg a pontok a mostani kossuth-térieknek a követelményére. Ezt kívánom, hogy ez bejöjjön, és hogy a régi alkotmány érvényesüljön. A Szent Királyunk alatt csodálatos országunk volt, és annak az alkotmánynak kell érvénybe lépnie. Csak úgy lesz egységes Magyarország, és nagy Magyarország népei, ha minden emberjogot megadnak az elszakított területeken élő magyaroknak is, de elsősorban az őshazában, a kis Magyarországban, a csonka Magyarországban legyenek az emberjogok felállítva. Amikor árulták a gyárokat, mindent, ők leszavazhatták volna bármit, mégis eladták az országot. Tehát nekik ugyanúgy menniük kell. Csak a jobb kormány létezhet ma Magyarországon, az egész bandát tudja, hogy van meg kell csinálni az országgyűlésre.